Nagy híre lett a Vas megyei pálinkának, és hát ebben önnek is azért szerepe volt az utóbbi néhány esztendőben. Igen, hát mindig itt vagyok. Pontosabban mindig az azt jelenti, hogy most már harmadik alkalommal itt Győrváron, de hát azért a megyében van máshol is Pálinka Fesztivál, ott is azért tiszteletemet teszem. Miért jó a birkás pálinka? Hát azért nagyon fontos az, hogy saját gyümölcsből készíti azért a jelentős részét a termékeinek, és hát a gondosság nyilvánvalóan az, ami nyomon követhető ezen. És szerintem nagyon fontos az, hogy valaki a kis bérfőzdőből indult, és hát abból nőtte ki magát, és ez a gondosság, ez a személyesség, ez a különleges figyelem, ez most is tetten érhető a termékein. Azt hiszem, hogy el lehet mondani azt, hogy követendő példa az, amit ez a család csinált, hiszen nem csak egy lábon állnak, hanem több lábon. Persze, tehát minden törekvésünk az, hogy a magyar agráriumot azt kimozdítsuk az egyoldalú növénytermesztésből. Nyilvánvalóan ez egy zsákutca. Lehet dicsekedni a termés átlagokkal, még a GDP-re gyakorolt hatással is, tehát azt látnunk kell, hogy ha csak növénytermesztésből áll a magyar agrárium, akkor az egyre kevesebb és kevesebb ember tart el. Tehát két irány van, az egyik az az állattartás, amit ösztönzünk mindenféle eszközzel, másik az a kertészet, és így az ahhoz kapcsolódó iparágak, és hát ezek közé tartozik akár a gyümölcsök feldolgozása, akár legyen az ivólévé, vagy pedig hát a legmagasabb rendű feldolgozása a pálinka. A Birkás Pálinkaház néhány év alatt lett országos hírű pálinkaházzá. Van erre recept? Igen. Ha egy vállalkozó mögé odaáll a szakma, és elismeri az addigi erőfeszítéseit, akkor szárnyakat kap a vállalkozó. Ebben az esetben is ez történt. Én még emlékszem rá, amikor megismerkedtünk Birkás István hegyháti vállalkozóval, pálinkafőzővel, és főleg bérfőzést csinált, és nagyon tetszett, amit csinált, nem csak nekem, másoknak is. És akkor azt mondtuk, ennek az embernek a pálinká társadalom krémjébe, a Lovagrendben van a helye. És akkor ugye megkínáltuk az Istvánt ezzel a lehetőséggel, és nem sokat vacilált, elvállaltam, lovaggá avattuk, és attól kezdve szárnyal. Ezzel nem azt mondom, hogy pálinka lovagrendi tagnak kell lenni ahhoz, hogy valakinek az üzlete szárnyaljon, de valami igazság azért ebben van. Nagyon jó pozíciója van a magyar pálinkának. Nagyon sokan szeretik, megszerették ezt a pálinkát, és hát ön is ezért nagyon sokat dolgozott. Ez így van. 10 évvel ezelőtt, amikor alakítottuk a lovagrendet, alig volt kifejezhető a pálinkának a piaci részesedése a legális kereskedelemben, a szeszes italokon belül. 1-2% volt. És az utóbbi évek a pénzügyi gazdasági válság eredményeként azért csökkent a pálinka értékesítés és fogyasztás, még így is 1/3 a szeszes italpiacnak pálinka. Óriási eredmény 10 év alatt. Sokat dolgoztak azért, hogy ez így legyen. Az európai képviselő az mit tud tenni a pálinka, a magyar pálinka népszerűsítéséért Európában? Az Európai Parlament egy hatalmas nagy törvénygyár, vagy jogszabálygyár, ahol nagyon sok ember megfordul. Minden héten vannak legkülönfélébb protokollrendezvények, és természetesen amikor valamilyen magyar vonatkozású protokollrendezvény van, ott magyar borokat és magyar pálinkákat kínálunk. Nagyon sok jó pálinkaház van Magyarországon, most is egy nagyon jó pálinka fesztiválon vagyunk. Milyen szempontok alapján válogatják össze a kínálatot?
Ez egy bonyolult kérdés, mert nem illik senkit sem megsérteni, hiszen a jó pálinkások azok mind büszkék a saját termékeikre, és nyilván azt szeretnék, hogyha az övék lenne a legfelső polcon, és övékből vásárolnák a legtöbbet. Általában személyes tapasztalatok döntenek, személyes ismeretek döntenek ebben a kérdésben. És például éppen a jövő héten lesz kint Brüsszelben egy kerti partink, egy fél év záró rendezvényünk az Európai Néppárt részéről, és oda én magam választottam a pálinkát, ott az döntött, hogy ismertem a termelőt, tudtam, hogy jó pálinkát készít, és egy különleges válogatást vásároltam nála. Szerintem öregbíteni fogja a magyar pálinka hírnevét Brüsszelben. Hogyan szokták fogadni a vendégek ezeket az italokat, hiszen azért ezt nem szokták meg ezeket az erős italokat. Nem feltétlenül van így, egy hete, vagy talán 2 hete lengyel delegációval vacsoráztunk együtt a mi meghívásunkra, és ott magyar pálinka volt, hogyha a lengyelek hívtak volna meg minket, akkor nyilván vodkát ittunk volna. A lengyeleknek nem okoz valamilyen kulturális sokkot, hogy magyar pálinkát ihatnak, hiszen ők is büszkék a saját vodkájukra, az is egy erős ital. A pálinka ízletesebb, többfajta féle illat és ízanyag jelenik meg benne, élvezték ezt a változatosságot. Önnek mi a kedvenc magyar pálinkája? Ez nagyon nehéz. A barack. Azért a magyar pálinka szerintem. Nem mondom, hogy barack, de az a legjellegzetesebb. Talán a magyar pálinkára a leginkább jellemző termék a barack. Szeretem, hogyha egy kicsit ágyas, tehát van egy kis színe a pálinkának, ha idősebb, már jó néhány évet megélt, és mindig nyitott vagyok az újdonságokra, új és érdekes ízekre, alapanyagokra, új főzdékre, új módszerekre. A nagy szerelem a barack. Az Európai Parlamentnek egy nagyon nagy előnye, hogy nagyon sokat tanulunk egymástól, még egyébként a szeszes italfogyasztás terén is új technikákat, kóstolási módszereket, de olaszoktól tanultam azt, ők a grappát úgy kóstolják, hogy a pálinkából, pontosabban a grappából egy keveset a csuklójukra pöttyintenek, hagyják párologni, és utána azt illatolják, mint a nők a parfümöt. És az igazi jó pálinkának, az igazi jó szeszes italnak szinte parfüm jellegű illatfelhője keletkezik attól a hőtől, amit az ember teste a csuklónál, ahol ugye a legközelebb vannak a véredények a bőr felszínéhez, ahogy párologtatják a pálinkát. Ezt érdemes csinálni egyébként, mert sokkal tisztább módon lehet a pálinka igazai illatait megtapasztalni, mint hogyha egyszerűen csak a pohárnak a lötykölésével próbálnánk ezt kicsalogatni az italból.